Jó napot kívánok! Egyre többen pusmognak, hogy ki az a halott pénz. Egyre többen kérdezgetik tőlem. Gyertek, derítsük ki! Csókolom. Egy gyors kérdést feltehetnénk önnek? Igen, persze. Szeretném kérdezni, hogy tudja-e ön, hogy ki a halott pénz? Halott pénz? Fogalmam nincs. Örökösödési adó. Egy csillagharcos. Ismeri ön halott pénzt? Milyen pénzt? Halott? Amit elsikkoztanak. Hát a magyar pénz. Mi? Hát minden magyar forint. Milyen halott pénz? Halott pénz? Igen. Fogalmam nincs róla. Halott pénz? Halott pénz? Van ennek két értelme. Van olyan, szokott olyan temetés lenni, ahol a halottaknak bedobnak a koporsói pénzt. Nem jut eszembe semmi. Nem jut eszébe semmi? Nincs pedig a beszél. Egy újságot kérni. De viszont van olyan halott pénz is, hogy van pénze, de még sincs. Ki az a halott pénz? Nem tudom. A legolcsóbb is ott kezdődik, hogy 590. De akkor még nem vettek tanács. Nem vették piát, mert az természetesen reális alapon. Nem? Köszönjük! Na most ide, hogy visszatérjek a te kérdésedre. Ki az a halott pénz? Kicsoda? Az a halott pénz kicsoda? Az kicsoda? Igen. Nem értem a kérdést. Nem értem a kérdést. Nem értem a kérdést. Derike? A fiúk szeretnék tudni, illetve én is. Ki ad a halott pénz? Nem is hallottam róla. Igen. Akkor sietünk. Nem, mert sietek az irodába. Tessék? Kicsoda az a Halott pénz. Kicsoda. Nem. Nem tudom. Halott pénz. Nem tudom sajnos. Meg tudna mondani nekünk, hogy ki az a halott pénz? Nem. Politikus. Hát hogy meg? Egy gyors kérdést intézhetek önhöz? Uraim, inkább még. Nem? Köszönjük. Jött tolle?